Mehetek, Laci? Persze. Jó, elmászok addig. Nincs erőm megcsinálni a pénzt. Jól nézem? Erre még mész egyet, nem? Lekefélem, mehet lejjebb. Várj egy kicsit. Melyiket mászod, Peti? A pikrocot. Jó, mehet lejjebb. Ott De amúgy ez fölmegyek. viszonylag kideles volt. Beakasztom a kövek között. Jó. Aztán valószínűleg visszazik ide a párkányra. Ja, csak annyi van, hogy tényleg így tekerni kell a lábaimat. Jó, mehet lejjebb. Jó. Jó. Na. Nem akartam még egyszer eldobni ezt a szart. Hát ne teljesen. Ah. A kövét hova fogod akasztani, Peti? Ja, ahova beszorult? Hát, beteszek még egy vagy két rendet oda a kezemhez. Onnan meg semmit szerintem. Ja, onnan run out? Runout. Jól van. Ez tény, hogy be van épülve. Ez a vége már szerintem. Ez az utolsó nyitnak a magasságába teszem be a lyukat. hogyha vannak, jöjjön. Sem tekertem le egyik lábamat sem. Hát így jók éreztem. Hűlök napozni. Mi lesz? Nem tudom mi ennek a majdnem, talán lesz kicsit jobbra megy, aztán repó. És nem akarom beexpáratni, mert félek, hogy ez sok üldögélés lesz. Aztán kezdem. Te? Nézed még az edet? Illúzió? De te akkor mit tolsz? Illúzió? Kötelek jó lenne, ha így esetleg topodba felraknál. Igen? Aha. Amúgy megvannak nekem a friend placement-i, ha kell. Tudok egy kötélre esetleg. Jó, megvárnak. Próbáltad ára nem úgy, hogy nem a tüskét lépek, hanem azt a kis tárkát. A mellett? Aha. Várjál ballal? Nem, jobban. Vagy jobban, nem ezt a kiálló gecit, hanem itt bánt mellett. Itt, egész közel van. Igen, csak egy kicsit lejjebb. Nem néztem, de én azt éreztem, hogy eredetileg úgy csináltam ma, hogy így
felele így beforgattam a térdemet, és úgy ilyen nagyon csillás volt. Most a bal térdemet csavartam, de úgy is eléggé laza volt, csak így valamelyiket le kell csavarni. Kurva szar beletalálni. Amúgy, hogyha előtte nem egy 5 szétmásznál, hanem valami szép hosszú valamit, akkor még jó út is lehetne. Lejött, kijött valami, Peti, kijött. Aha, majdnem agyonütött. Megvan. Aha. Nem találom, úgy. Nem, csak nem értettem, hogy milyen kicsit így beszállt, aztán valaminek kiesett, aztán talán ott még nem vagy benn. Tangon.